Ez a Sztár Sáv új sztárokkal és nagy visszatérőkkel. Ma három banda is fellép a színpadunkon. Szól egy dal, és a lelkünk összeér. Képzeletbeli tábortűz mellé hívja rajongóit a Miller Zoltán Berkes Gábor alkotta Emberek formáció. 15 éve zenélnek együtt. Ma a Sztár Sáv színpadán is fellépnek. Még egy éve sincs, hogy megalakult a Five Yards, és már első lépésükkel sikert arattak. Szó szerint, hiszen a The First Yard című daluk azonnal ismertté tette őket. Sincs már csak remegés. A zenekar 2010 márciusában alakult, majd a nyár folyamán rögzítették 4 dal tartalmazó promóciós CD-jüket The First Yard címmel. A bandát a kétnyelvűség jellemzi, valamennyi daluk egyszerre magyar és angol szöveggel készül. Ennek megfelelően az augusztusban megjelent videóklip is két nyelven férhető hozzá, Harc után Trip of a Loner címmel. Zenéjük leginkább indie, grunge és klasszikus rock hatásokat mutat, de mindezzel együtt sikerült kialakítani egyéni hangzásvilágukat. Nincs feledés, néma kint a torzult maszkod, csak a remegés. Indul a rohanás, nem menekülsz, űz ezer év, bent mélyen remegés, száz elveszett lét folytott, vágy már nem elég, a remény nincs rejtek hely. Végső úti cél, jelző tűz, ösvény, csillag, fény, tűz. Nézd, száraz lángol égsz, egy levél húlt le a sárba, színét dobva. Hogy remegve lassan ölő tétlen szerepbe hány élet kell kívülről bújni, amit bentről sosem lát. Nincs feledés, nincs hova néz, nincs hova búj, minden szó poponít, mind leterít, álmod, sincs már csak remegés, vak egyedül, vak rohanás, el téged sosem ér. El nem érett, vágtat, nyomodban a lét. Üsz, nézd, száraz lánya légsz. Egy levél húz le a sárba, színét dobva. Megnéztem a weboldalatokat, meg ahol csetelni lehet, és azt láttam, hogy nagyon sokan dicsérik a dalszövegeiteket. Volt olyan is, aki azt írta például, hogy a 10 szövegeitekre számaitokra szokott festeni, meg rajzolni. Hát ez neked, aki azt hiszem szintén rajzol és fest, azt hiszem egy nagy elismerés. Ki a felelős ezekért a dalszövegekért? Közösen vagyunk felelősek a dalszövegekért, egy részéért én egyedül, az angolokért azokért, csak én egyedül.
a magyar oka közül pedig a harc után, illetve nem egész szövegét, azt kollégám felesége segített megírni, illetve családi írta. Családi vállalkozásban mentett dolog. Barta Ildikó, aki nagyon ért az irodalomhoz, a versekhez foglalkozásából adódóan, és vele így együtt csináljuk a magyar szövegeket, amit tudok egyedül megalkotok, amit azt érzem, hogy nem annyira az, abban ő segít, és így. Most egy picit vissza a webes aktivitásoktokhoz, mert én azt látom, hogy igazából ott nagyon aktívak vagytok, YouTube-tól kezdve, saját weboldal, mindenféle közösségi szájtok, és azt is láttam, hogy a Facebook oldalatokon elértétek a 3000 rajongót, és ott volt, hogy hurrá! Azóta már nőtt is ez a szám. Igen, tehát a zenekaron belül egy munkamegosztás van, ezek a webes dolgokkal én szoktam foglalkozni. A 21. században már azt gondolom, hogy egy zenekarnak alapvető fontosságú dolog, hogy az internetet jól és megfelelően használja. Mi ebből két fórumot szoktunk leginkább használni. Ez egyik, ugye, amit te is említettél, a Facebook, ez a legegyszerűbb kapcsolattartás a rajongókkal, a másik pedig a YouTube, ahol a nagyobb lélegzetvételű dolgokat tudjuk eljutatni a közönséghez. Van weboldalunk is, ahogy említetted, de ezt nyilván csak gyűjtő oldalnak használjuk. Igazából már itt egy hagyományos weboldalnak annyira értelmét már nem látjuk. Egyébként, ha már itt tartunk, azt is elárulom, hogy azt a szép gesztust is megtettétek, hogy a közönségetekre bíztátok, hogy döntsék el a websájtotokon, a Facebook oldalatokon keresztül, hogy melyik számot játszatok itt nálunk a társaságban. Hát ez egy nagyon szép gesztus, de a koncertprogramot is ők fogják összeállítani? Nem, ez nem így lesz, mert azért ahhoz túl kevés dalunk van, hogy olyan túl nagy beleszólást engedélyezhessünk nekik. Ez egy jó pofa ötletnek tűnt. Megszavaztottuk őket, és most ezeket a dalokat hallhatjátok itt a társaságban tőlünk. Hát nagyon szépen köszönjük. Na, erről még majd beszélgetünk, de most megnézzük a bemutatkozó klippeteket. Utolsó végig küzdve küzdeni, úgy hittem az üdvösséghez ennyi épp elég. Támadni, védekezni, ölni, s ha kell. Röviden azt már érintettem, hogy milyen is a stílusotok. Na milyen, mert hogy van benne indie, grunge, én érzek benne egyébként Pearl Jam-től kezdve Soundgarden hatásokig mindenfélét, de igazából ezek skatulják, és mindig könnyű ezekbe belelépni, de kilépni könnyű belőlük. Hát ezzel kapcsolatban elég nehéz helyzete van egy zenekarnak, mert amikor próbál az ember így a világhálóra felkerülni, akkor mindig muszáj valamilyen skatujába beletennie magát, hogy te is elmintetted például, hogyha a MySpace-re vagy bármilyen közösség oldalra, akkor ugye meg kell adnom, hogy popzene vagyok, rockzene vagyok, vagy mi vagyok, és akkor ami legközelebb van hozzánk, akkor van, ki kell választanunk, és mégis érjük be, hogy lakodalmas, bár azon sincs semmi gondunk, de így azokat a zenéket választottuk ki, amit mindannyian szeretünk, ezek legtöbb grunge előadók, alternatív előadók, indie rock előadók, tehát ez így jött össze. Valahogy ez olyan ezen, hogy mindegyik és mégsem mindegyik. Egyébként akkor az új lemezetek is, vagy hát az első lemezetek, amit terveztek, az is olyan lesz, ami mindenféle stílus megtalálható majd? Abszolút. Minél szélesebb spektrum, annál jobb. Ez az én meglátásom szerint, és a többiek is teljesen benne vannak, tehát lesz az album egészen vidám, pozitív, világbéke, párti dal is, ami egy ilyen könnyebb, és lesz benne a mostani demónyagon található nál is sokkal zúzósabb, alaposabb történet, úgyhogy... Na hát ezt izgatottan várjuk, arról már beszéltünk, hogy milyen fellépéseitek lesznek, de mondjatok még párat, hol lehet titeket legközelebb látni. A hónap közepén, 17-én, 18-án vagyunk láthatóak, ez mindkettő Tehetségkutató, egyik Pest, talán a másik is Pest, mindkettő Pest. Mindkettő. Meg lesz 26-án egy Kiskunfélegyházi bulik még ott. Erre a hónapra ezek a bulik vannak. Meg az A38 még hóvia. Ja, igen, azt még egyszer elmondom, akkor a február 28 A38 hajófis zenekarral, meg egy külföldi bandával. Köszönjük szépen, hogy itt voltatok, sok sikert, hogy reméljük minél több rajongó elmegy ezekre a koncertekre, de még nem menjetek messzire, mert játszotok egyet még a Starship színpadán.
for living enough. Far from your sanity, I don't know why I want to be one of you, but at least I try. Crawling on the table for lunch of your family, secrets known, I reveal myself.